Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban a filmnézés lesz a téma. Kicsit mesélek arról, hogy milyen filmeket és sorozatokat szeretek nézni, milyen gyakran járok moziba, milyen nyelven nézek filmet, és mit szeretek jobban, a mozit vagy a streaminget. Kábel-tévét még néz valaki? This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Nagyon szeretek filmeket és sorozatokat nézni, és szeretem újra nézni a kedvenc filmjeimet. Szerintem minden héten megy nálunk a Jó barátok és a Harry Potter. Néha nézem, néha főzök vagy takarítok közben, de mindkettőt nézem minden héten, az biztos. Egyébként nekem 2 kedvenc műfajom van, vagy inkább 3. Az egyik a thriller, vagy krimi. Főleg a minisorozatokat imádom, tényleg az a kedvencem szerintem, amikor csak 1 évad van, és maximum 10 rész, 10 epizód. Már csak 1-2 évados sorozatokat nézek, vagy új sorozatokat. Nem kezdek el 8-10 évados sorozatokat nézni, az biztos. Nagyon tetszett az HBO-n, vagy most már Maxnak hívják, elnézést, a Maxon a Mare of Easttown, magyarul Isztáni rejtélyek. Nagyon izgalmas volt ez a minisorozat, és Kate Winslet nyilván fantasztikus színésznő. A másik thriller minisorozat, amit nagyon szerettem, az a The Killing, magyarul Gyilkosság a címe. Nem értem, mindig nagyon kreatív címeket adnak magyarul. Nagyon meglepődtem, hogy ilyen normális címe van, csak fordítás angolról, de mindegy. És az örök kedvencem az egy dán-svéd sorozat, aminek az a címe, hogy A híd. Zseniális. Ha tudjátok, nézzétek meg. Én nagyon-nagyon szerettem. Aztán a másik műfaj, amit nagyon szeretek, az a chick flick. Szerintem erre nincs jó magyar szó. Általában nagyon egyszerű, romantikus filmek, vagy vígjátékok, mint a Bridget Jones naplója, a Hirtelen 30, az Ördög Prádát visel, vagy a Zene és szöveg. Szerintem ezek a filmek mind a 2000-es évek elején jelentek meg. Az a kedvenc időszakom. Ezeknek a filmeknek a hangulatát szeretem a legjobban. Már nem csinálnak ilyen filmeket, nem tudom miért, de azt érzem, hogy egyre rosszabb filmeket csinálnak. Ha tudsz jó új filmet, írd meg a kommentekben. Aztán a tínédzser drámákat is nagyon szeretem, ezeket főleg spanyolul szoktam nézni, mert nagyon egyszerű a téma. Egyszerű szavakat használnak, van egy kis slang, és nekem ez tökéletes. Szerintem thrillert nem tudnék még spanyolul nézni, az nehezebb, de a tini drámákat már értem, és az nagyon motiváló tud lenni. De megértem, hogy nem mindenki szereti ezt a műfajt, és ha valaki a komolyabb, nehezebb témákat szereti, akkor az nem könnyű idegen nyelven sajnos. Ha alacsonyabb szinten vagy, és szeretnél magyarul filmet nézni, akkor szerintem vicces lehet, ha a kedvenc gyerekkori filmjeidet, vagy Disney-t próbálsz nézni magyarul. Ha van Disney Plus-od, akkor azon fent van minden film magyarul. Sajnos nem mindig ugyanaz a felirat, mint amit mondanak, de magyarul angol felirattal is tökéletes. Alacsonyabb szinten szerintem jó ötlet olyan filmeket nézni, amiket már tudsz kívülről az anyanyelveden. Számodra teljesen új filmeket nézni B2-es szint alatt magyarul, magyar felirattal szerintem nagyon frusztráló, de nem tudom, lehet, hogy ez csak az én véleményem. Ha te élvezed, akkor tök jó. Csak azért mondom ezt, mert az a tapasztalatom, hogy nagyon sok magyarul tanuló lesz demotivált, vagy szomorú, mert nem tud filmet nézni magyarul, nem élvezi. És ez teljesen normális. B2 szint alatt nagyon nehéz élvezni egy anyanyelvieknek készült filmet.
És az A2 is, a B1 is nagyon-nagyon menő szint, nagyon ügyes vagy, és már nagyon sok mindent értesz, és tudsz mondani, de nem szabad elfelejteni, hogy az nem C1 és nem C2. Szóval ez csak teljesen normális. Aztán akartam még egy kicsit mesélni arról, hogy milyen filmeket nem szeretek nézni. Nem szeretem a horrorfilmeket, a háborús filmeket, és a nagyon szomorú drámákat sem. Engem nem zavar, ha nem realisztikus egy film. Nagyon szeretem, ha egy film happy end-el végződik. Szeretem, hogy mindenki szép, és minden első csók tökéletes. Én nem szeretnék a világ igazi problémáiról nézni filmet munka után vagy hétvégén. Én pihenni szeretnék és kikapcsolni. Ha a realitást akarok, akkor majd nézek a tükörbe. Vagy elolvasom a híreket, vagy a történelemkönyvet. Például a férjem miatt megnéztem a Csernobil sorozatot annó, és tudom, hogy ő többször is újra nézte, és nem értem miért. Persze nagyon-nagyon jó sorozat, meg minden, de hát én rosszul voltam. Voltak részek, amiket nem néztem, vagy párna mögül néztem. Nekem ez nem kell. Tudom, mi történt, örülök, hogy szerencsés vagyok, és nem voltam ott, nem akarom nézni. A zongorista ugyanez, fél órát néztem, és utána kikapcsoltam. Amikor lengyel szakos voltam, akkor az egyetemen sok háborús filmet néztünk. Sose felejtem el a Katyin című filmet, amit Andrzej Wajda rendezett. Emlékszem, hogy utána 1 órán keresztül csak néztem a falat, rosszul voltam. Szerintem néztem elég szomorú filmet már, elég történelmi filmet, elég háborús filmet, már semmi komolyat nem akarok nézni, őszintén. Ha a filmet nézek, akkor egy álomvilágban szeretnék lenni. Én. Ez csak én vagyok. Egyébként szinte mindig angolul nézek filmet angol felirattal. Nem azért, mert nem értem, hanem mert azt érzem, hogy nem hallom a tévét. Láttam sok ilyen videót mostanában, hogy sok embernek van ezzel a problémája, hogy nem hallja rendesen a tévét, vagy a YouTube videót, és kell felirat. Akkor is, ha anyanyelvi. Írd meg kommentben, ha érted, hogy miről beszélek. Csak a régi kedvenc gyerekkori filmjeimet szeretem magyarul nézni, mert mindig magyar szinkronnal néztem filmet, amikor kicsi voltam, és nekem az vicces, az nosztalgikus. Néha nagyon furcsa angolul nézni egy filmet, amit mindig magyarul néztem. Van Disney Plus-unk, és nagyon jól esik néha megnézni az Oroszlán királyt, vagy a Mulánt magyarul. Nekünk nagyon sok streaming szolgáltatónk van amúgy a férjem családjával. Van Netflix, Max, Prime, Peacock, Disney Plus, Paramount, mi van még? Szerintem más nincs. És nagyon idegesítő, hogy fizetünk havi kb. $15 mindegyik streamingért, és nem minden ingyenes. Vannak filmek, amikért külön fizetni kell plusz $3-5, de ha új film, akkor lehet $20 is. Például van Prime előfizetésünk, és Prime-on megtaláltam azt a dán-svéd thriller sorozatot, amiről beszéltem a podcast elején, aminek az a címe, hogy A híd, és már fizetek a Prime-ért, és még $40 volt megvenni a 2 évadot a Prime-on belül. Hát ez nagyon nem igazságos szerintem. Persze mindig próbálok ingyenes filmeket nézni, de ha nagyon meg akarok nézni valamit, akkor úgy is megveszem. Ez a szó itt érdekes, szerintem ez, hogy úgy is megveszem. Ez olyan, mint angolul az, hogy I'll buy it anyway. Szóval igen, ha nagyon érdekel valami, akkor úgy is megveszem. Persze sokkal olcsóbb, mint moziba menni, de én nagyon szeretek moziba menni. Mindig imádtam a mozit, az egész hangulatot, szerintem annyira jó kis program. És van itt a közelben egy mozi, ez a neve, hogy Alamo, és nagyon kényelmes ülések vannak, inkább azt mondanám, hogy fotelek, és lehet rendelni kaját, nem csak nachoszt, meg popcornt, van pizza, saláta, szendvicsek, csirke, sült krumpli, normális éttermi kaja, meg alkohol is.
Nem megyünk gyakran, mert elég drága. Egy felnőtt mozi itt kb. $15, az szerintem tök olcsó. Ha ketten megyünk, akkor a jegy $30, és ha veszünk popcornt, rendelünk valamit enni, és iszunk is, akkor kb. $80 lesz, és még kell adni borravalót, úgyhogy kb. $100 lesz, ami 35 000 forint. Az egy kicsit sok egy moziért itt is, nem csak Magyarországon. Kb. Évente 3-szor megyünk szerintem, és ha van egy új film, ami érdekel, akkor inkább megveszem streamingen, ami csak $20. Csak akkor megyünk moziba, ha tényleg nagyon-nagyon érdekel egy film. Fúna, azt nagyon sajnálom, hogy a Barbie-t moziban néztük. Na, az kidobott pénz volt, Jézusom. Soha nem fogom megérteni a hype-ot. Szerintem katasztrófa volt ez a film. Unalmas és borzalmas. Ez az én véleményem. Na, szerintem én ennyit akartam mondani. Írd meg kommentben, hogy te milyen filmeket szeretsz nézni, és hogy szeretsz-e moziba menni. És ha szereted a podcastot, akkor ne felejtsd el lájkolni a videót, feliratkozni a csatornámra, és 5 csillagot adni, ha Spotify-on hallgatsz. Előre is köszönöm szépen, és külön köszönet Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. További szép napot! Sziasztok!